Sok szeretettel köszöntöm a fehérvári beszélgetések valamennyi nézőit. Egy kicsit az elkövetkező hetekben az egészség, a nők egészsége kerül majd a középpontba. Mai adásunkban a nők, a diabétesz, a várandóság, a terhesség alatti cukorbetegség is szóba kerül, ez az adásunk középpontjában majd áll, és aki ebben segítségünkre lesz, dr. Hagymási László, a Fejér megyei Szent György Egyetemi Oktatókórház szülészet nőgyógyászati főosztályának osztályvezető főorvosa. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Ugye a témával már foglalkoztunk itt a Fehérvár televízióban, a Fehérvár magazinban is érintőlegesen, hiszen az idei diabétesz világnap középpontjában is a nők és az egészség álltak. Ennek apropóján ön is készült egy előadással, ami hát azért riasztó számokat is mutatott, hogyha a statisztikát nézzük, mert nagyon-nagyon sok az érintett. Hát sajnos a terhességi szövődményeknek a rangsorában második helyen áll a diabétesszel, cukorbetegséggel kapcsolatos szövődmények. Ezért nagyon fontos vele foglalkoznunk a terhes gondozás során, és ami lényeges benne, hogy ha nem foglalkozunk meg vele megfelelő mértékkel, akkor nagyon súlyos szövődmények léphetnek fel. Ugyanakkor, hogyha megfelelően végezzük a gondozást, akkor szövődménymentesen lehet kiviselni a terhességet, és a szülés is szövődménymentes lehet. Mitől lehet valaki érintett? Hát talán kezdjük a cukorbetegséggel egy picit, egyáltalán mi az a cukorbetegség, mi az a diabétesz, mint cukorbetegség, hiszen esetleg a nézők kevésbé ismerik ennek a betegségnek a lényegét. A cukorbetegség az a szénhidrát anyagcserének a zavarai. Általában a betegek csak annyit tudnak, hogy valaki cukorbeteg, és inzulint, valami gyógyszert kell adni, és akkor azzal rendben van. A cukorbetegségeknek már eleve a terhességtől függetlenül is nagyon nagy százalékba fordulnak elő a cukorbetegek Magyarországon, úgy a férfiak, mint a nők. A cukorbetegségnek van eleve két formája, van egy korai stádiumban megjelenő cukorbetegség, azt hívjuk egyes típusúnak, és van egy későbbi stádiumban, egy kettes típusú cukorbetegség. A cukorbetegségnek talán a lényege a cukor és az inzulin kérdése. Tehát ez egy úgy működik a szervezet, hogy felkerül a szervezetünkben cukrot különböző formába, ez energiát biztosítja, és a sejtekbe be kell, hogy kerüljön. Ha nem kerülnek be a sejtekbe a cukormolekula sejtek, akkor a vérkeringésbe kering, és ahhoz, hogy bekújjusson a sejtekbe, arra van inzulinra szükség, és tulajdonképpen olyan az inzulin, mint egy kapunyitó, hogy ő nyitja ki a kaput, hogy be tudja jutni a szervezet sejtjeibe a cukor. Ha inzulin nincs a szervezetben, valami oknál fogva, vagy hogyha nem ismeri fel az inzulint, a szervezet és a cukormolekula receptorai vagy molekulái, akkor a cukor nem tud bejutni a sejtekbe, és az a cukor, a sok cukor a vérkeringésben kering, és akkor egy súlyos anyagcserebetegséget okozhat, illetve szövődményei jönnek, és ezt már kevésbé is fejlődött, tudja, a gyakorlatban tapasztalják, hogy érszövődmények jönnek létre. Mert a koleszterinnel, ahogy szintén sokan ismerik, van olyan közben, hogy rárakódik, és súlyos ér szűkületet, ilyen plakoknak a lerakodásával, aterosklerózisnak nevezik, ez jön létre, és az erek beszűkülnek, és ezáltal úgy a szemnek a működésén, és úgy a szövődményeknek, a besének a működésén, az agynál, az idegrendszeri működésnél, és úgy a szövődményeknek, sőt később, hogy a nagy ereket is károsítatja, és akár a sztrókat is ismerik, vagy az infarktushoz vezet. Tehát a cukorbetegség egy nagyon súlyos szövődményekkel járhat. Na most a terhesek, amikor terhesség bekövetkezik, akkor két fajta cukorbetegségről beszélhetünk. Az egyik az, hogy valaki már eleve cukorbeteg, és úgy vállalja a terhességet, le kell foglalkoznunk, és van olyan, aki nem terhes állapotban nem cukorbeteg, de érdekes módon terhes állapotban cukorbetegség kezd kialakulni. Na most külön kell foglalkoznunk bizonyos szempontból azokkal, akik már terhesség előtt is cukorbetegek, és külön kell foglalkoznunk, akik a terhesség alatt alakult ki. Miért van ez, hogy kialakul, és miért van az, hogy akik már cukorbetegek, fokozódik ez a probléma? Ez azért van, mert a terhesség az egy más állapot, vagy várandóság, nagyon szebben fejezzük ki magunkat, és minden funkció, minden rendszerben a terhesülő szervezetében megváltozik. És így többek között a bizonyos hormonoknak a hatására, ami a terhesség alatt termelődik, a lepény és termék többek között, meg a hormonok hatására a szénhidrát anyagcsere, úgy mondják, hogy a diabetogén hatás van a hormonoknak, emelkedik a cukor szint, vagyis a cukortolerancia csökken, és valamilyen szinten az inzulint nem ismeri fel úgy a szervezet, mint ahogy kellene.
Tehát ugye a kettes típusú cukorbetegség formája kezd kialakulni a terhesség alatt, fiziológiás állapotban is. Ez kell hozzá. Aki már eleve cukorbeteg, ez pedig fokozódik ez az állapot. És ezért kell ezzel foglalkozni, mint ahogy már utaltam rá, hogy fel kell ismernünk, hogyha felborul a cukorháztartás, és nagyon fontos, hogy egyensúlyba kell tartanunk. Ezt úgy mondjuk, hogy normoglikémiás, normál cukorállapotot kell létrehoznunk, végig a terhesség alatt, és a szülésnél is, akkor nem lehet probléma. Ugye említette, hogy van, aki már eleve cukorbeteg. Nyilván az ő napi rutinjában talán benne van az, hogy egy betegséggel megtanult már élni, és oda tud figyelni, de aki mondjuk a terhesség alatt válik cukorbeteggé, ő neki milyen intőjelekre kell figyelni? Tehát ott is megfigyelhető, hogy több folyadékot fogyaszt, vagy egyáltalán vannak ilyen jelek? Természetesen. Tehát a cukorbetegségnek eleve vannak különböző klinikai tünetei, de erről ismerik, elég ismert is, hogy sokat iszik folyadékot, sokat poliújás, polidipsziás, tehát sokat vizeletet, sok vizeletet ürít, viszketés jelentkezhet, vagy főleg nemi szerveknél, különböző betegségeket gyakrabban fordulnak, tehát nehezebben gyógyulnak a sebek, vagy például a nőknél hüvelygyulladások jöhetnek létre, a gombás folyamatok alakulhatnak ki, és ha ilyen jelentkezik, nyilván már akkor oda kell figyelni. De sokszor a tünetek megjelenése előtt is már fölborul a szénhidrátanyagcsere, ezért lényeges oda figyelnünk erre, hogy mielőtt tünetei lennének, már akkor észre kell vennünk, hogy a terhesség alatt a normális cukor emelkedés nagyobb, mint amit kellene. Ezért a terhes gondozás során Magyarországon mindent kötelező az úgynevezett diabétes szűrő programnak a bevezetése. Tehát hamar, mindjárt észre kell vennünk, hogyha a cukorbetegségnek a gyanúja csak kialakulni. És van egy ilyen szűrőprogram, amit utaltam, amit a terhesség alatt végzünk, minden terhesnél. Már az első alkalommal, amikor valaki teherbe esik, akkor a megfelelő anamnézisnek felvételével kikérdezzük, hogy van-e esetleg valamilyen hajlamosító tényező, vagy kockázati faktor, ami a cukorbetegsége hajlamosít, van-e a terhesnél, illetve egy korai éhgyomri vércukorvizsgálatot végzünk, hogy abban van-e eltérés. Ha abszolút nincsen eltérés, akkor is a terhesség 24. 28. terhességi hetében egy vércukorvizsgálatot végzünk, ezt úgy mondjuk, hogy terheléses vércukorvizsgálatot kell végeznünk, ez a teljes vércukorvizsgálatot, hogy megvannak a paraméterek, hogy melyek azok az eredmények, amelyek utalhatnak arra, hogy kezd kialakulni a diabétesz. Ha valakinek már eleve a családjába előfordulhat a diabétesz, vagy ha valakinek már az előző terhességénél nagy magzat született, vagy már elhalás volt, vagy vetélés volt, ami utalhat esetleg a gyakrabbi előfordulására, akkor már korai stádiumban, akár 14. 18. hét között is elvégezzük ezt a cukorterhelési vizsgálatot. És akkor amennyiben ez a vizsgálat elkészült és pozitív eredményt kapunk, akkor jön tovább a terápiás feladataink. Ha ugye valakinek kiderül, akkor nyilván fokozott odafigyelésre van szükség, illetve talán érdemes az egészséges életmódot a terhesség ideje alatt is az egészséges mértékben ugye nyomon követni, vagy figyelembe venni, hogy úgy éljünk. Hát igen, ez az egész cukorbetegségnek a kérdése, ez egy nagyon bonyolult kérdés, de nagyon befolyásolja az életmódunk. Tehát a nem terhes állapotban is. Tehát az, hogy kiknél alakulhat ki a cukorbetegség, és kiknél nagyobb a veszélyállapot, ez a túlsúlyos terheseknél például sokkal gyakrabban fordulhat elő. Vagy akik nem megfelelően mozognak, a mozgásszegény életmódot, kevés fizikai aktivitást végeznek. Ezeknél gyakrabban alakul ki az úgynevezett inzulin rezisztencia, ami ezáltal nem tudja feldolgozni a szervezet a cukrot. De hozzájárulhat a dohányzás is. De hozzájárulhat például olyan adatokban írnak ilyeneket, hogyha valaki sok üdítőitalt fogyaszt, naponta 5-nél több üdítőitalt fogyaszt, az is segíti ennek az kialakulását, hogy valaki nagyon sokat ül a televízió előtt. Ezt így mondják, hogyha valaki hetente 20 óránál többet ül a televízió előtt, nagyobb az esélye, hogy esetleg kialakulhat nála a cukorbetegség. Tehát ez nagyon fontos, hogy az életmódot úgy alakítsák ki, hogy lehetőleg ne hizzanak meg a hölgyek, és lehetőleg megfelelő mozgást végezzenek, és akkor kisebb a valószínűsége, hogy kialakul.
És hát ez egy úgynevezett multidisziplináris terület. Tehát nem csak a szülésznőgyászok foglalkoznak ezzel, hanem kell hozzá egy belgyógyász, diabetológus, aki foglalkozik eleve már a cukorbetegekkel. Nagyon fontos része a teamnek a dietetikus, de nagyon fontos a diétának a megfelelő beállítása, és nagyon fontos, hogy utána még a szemész, a neurológusnak a bevonása a teambe, hisz nagyon súlyos szemtünetek lehetnek, vagy veseérintettség lehet, vagy endokrinológus, mert pajzs még egy is összefüggésben lehet a dolog. Tehát ez egy komplex probléma, nyilván, ami, ahogy említette, nagyon-nagyon nagy odafigyelést igényel, de mégis mit lehet tudni a szövődményekről? A szövődményekről is nagyon fontos, hogyha szövődmények, akkor nem győzöm hangsúlyozni, hogyha nincs egyensúlyban a cukorháztartás. Ha egyensúlyban van, és majd még erre visszatértünk, hogy ugye milyen lehetőségek vannak ennek a egyensúlyban tartására, tehát a fölborul a cukorháztartás már a teherbeesés előtt, és például akik már tervetek, a magzatnál súlyos fejlődési rendellenségeknek alakulhatnak ki. Tehát a fejlődési rendellenségnek a kilakulásnak a kockázata sokkal magasabb a cukorbetegeknél, mint a nem cukorbetegeknél. Ha a terhesség alatt fokozódik a vércukor és felborul a vércukor egyensúly, akkor pedig a magzatnál is további szövődmények léphetnek föl, hogyha nincs is fejlődési rendellenesség, vagy elhalás jön létre, vagy vetélés, vagy elhalás jöhet létre, vagy nem megfelelően fejlődik, ez intuitív retardációnak nevezzük a terhesség alatt, vagy a másik szövődmény, amikor a terhesség vége fele túl hízik, túl nő, úgy mondják, hogy makroszómia jön létre, 4500-5000 g-os újszülöttek is jönnek létre, vagy alakulhatnak ki, és ez a szülésnek a szövődményeit nagyon megnehezíti. Ez érdekes, amit most említett, mert így az ismeretségi körömben gondolkozok, akkor tényleg egyre több az ilyen 4,5 kiló körüli baba. Sokkal a diabétes felszínedetlenség fölborult terhesünk, akiket gondoznunk kell. Hál' Istennek azért kézben van ez a fajta, mert a tímet nagyon jól működik. És ugye akkor vannak az anyánál is fölléphetnek természetesen szövődmények, hisz a fölborult a szénhidrát anyagcsere, akkor elhízik, ugye nem mozog önmagában a terhesség alatt. Lehetnek olyan szövődmények, hogy a magzat, hogyha a makroszóm, tehát túl nagyra nő a magzat, akkor egy szülési akadály jöhet létre, egy szülésnél elakadhat a bál, nagyon súlyos szövődmények alakulhatnak ki. És hát ami szövődmény, ami kialakul még az anyánál, ugye, hogy amit már utaltam rá, hogy mondjuk, hogy retinopátia, tehát a szemkárosodás jöhet létre, a nefropátia, a vesekárosodás, vagy neuropátia, pedig a idegrendszeri károsodások. Akkor térjünk vissza arra, hogy akkor mit lehet tenni? Hát mit lehet tenni? A legfontosabb az, hogy időszűrni, és akinek egyegészséges a normális a vércukor szint, az minden rendben van. Akinek felborultam már a vércukor, és az eredmények mértőnek a tudatában, legelőször a diéta a legfontosabb. Ilyenkor a dietetikushoz küldjük, diabetológus küldjük a terheseinket, és megvizsgálja természetesen a belgyógyász diabetológus kollega, illetve a diétás kolléganő beállítja a diétát, hogy egyensúlyban lehessen tartani a szénhidrát anyagcserét. Legtöbbször a diétával egyensúlyban lehet tartani, tehát ha megfelelően diétázik, az egész terhessége alatt nem borul fel a cukorháztartás, és ki tudja viselni szövődményt a terhességet. A cukorbeteg terheseknek kb. 80% a diétával egyensúlyba tartható. Van egy 20%, akinél ez nem elég, és hiába diétázik, a terhesség előrehaladtával, mert ahogy a terhesség halad előre, fokozatosan emelkedik a vércukor intolerancia, és ezáltal a betegség fokozódhat, akkor szóba jön, hogy inzulin, gyógyszeres kezelés, akkor inzulinnak az adása. És akkor, amikor az inzulin adásával kell egyensúlyba tartanunk a terhesnek a vércukor szintjét. Az is egy fontos kérdés, hiszen említett, hogy többféle cukorbetegség van, hogy aki mondjuk terhesség alatt lesz cukorbeteg, akkor őnála ez a gyakorlatilag a várandóság után ez megszűnik. Igen, ez az állapot? Ez nagyon jó kérdés, mert a körülbelül egy része, attól is, hogy milyen súlyosan alakul a terhesség alatt. Akinek a terhesség alatt csak diétázni kell, és a más probléma nincsen, akkor ahogy megszült, akkor gyakorlatilag helyreáll a szénhidrát anyagcsere, és nincs vele teendő. Akik a korai stádiumtól kezdve inzulin kezelésre szorulnak, azoknak sajnos egy része, és azt így mondjuk, hogy kb. 40-50% a terheseknek, 5-10 év múlva valódi cukorbeteggé válnak.
a kettes típusú cukorbetegség alakulhat ki. Tehát gyakorlatilag azok lesznek igazából terhesség alatt cukorbetegek, akik már eleve hajlamosak arra, hogy majd, ha nem terhes állapotban is esetleg már kialakult volna nála a cukorbetegség, de a terhesség ezt a folyamatot előbbre hozza ez az inzulinrezisztencia kialakulásával. Ezért nagyon fontos, hogy a szülés után utánkövetést kell végeznünk. Tehát a megszült kismamáknak mind a 6. vagy a 12. hét után ismét vércukorvizsgálatokat javaslunk végezni, vagy a szoptatás befejezésével meg kell terhelni, vércukor terhelési vizsgálatokat kell, nyomon kell követni, és akinek milyen időben észrevegyék, hogy kezd kialakulni a cukorbetegség. Említette, hogy ez egy komplex teamnek a feladata, akkor ez azt is jelenti, hogy akkor irányítják is az egyes szakemberek a másikhoz, és nem hagyják, és nem engedik el a kismamának a kezét. Igen, hát ez egy nagyon jó komplex együttműködés a kollégák között. Most volt ez az előadás is szerdán, ez a szombaton ezzel kapcsolatban, és ott is az előadást tartott a diabetológus kollega, tartott a belgyógyász, tartott a dietetikus kollega, tartott a ideggyógyász kollega, tartott a mint szülész, és egyértelműen az előadásokból is az derült ki, hogy nagyon jó, meg ott is nagyon jó együttműködés van a kollégák között a várandós gondozás során a diabéteses betegeknek a gondozásával, kezelésével kapcsolatban. És nagyon jó volt hallani, hogy az ott lévő hallgatóság között, ahol nagyon sokan voltak diabéteszesek, többen hozzászóltak, és jelezték, hogy nagyon meg vannak elégedve ennek a teamnek a munkájával. Én pedig, mint szakember mondhatom, aki látja a szövődményeket, itt Székesfehérváron a gesztációs diabéteszeseknek terhes gondozásait a szülés során, a szövődményei nagyon minimális. Hál' Istennek ez a tém nagyon jó kézbe tartja ezt a témát. Ugye említette azt, hogy ez egy ilyen, ahogy gyakorlatilag a terhesség gondozásba bekerül az ember, ezt nyomon követik és figyelik folyamatosan. Tehát ez azt is jelenti, hogy érdemes felhívni a hölgytársak figyelmét, hogy meg is kell jelenni ezen a terhes gondozáson, és el kell járni, hiszen pont hát a várandós gondozás nélkül nem lehet kiviselni egy terhességet. Tehát ma, ha valaki nem veszi igénybe a várandós gondozást, akkor gyakorlatilag halálra ítélheti a gyermekét, és már is nagyon súlyos szövődmények alakulhatnak ki. És hál' Istennek Magyarországon nagyon jól működik a várandós gondozás, és hát azért motiváljuk is a kismamákat, hogy vegyenek részt a várandós gondozáson, de nagyon jó szakemberek vesznek itt már a védőnő, ugye a nőgyász kollégák, és amelyiben szövődmény vannak a belgyógyász, a diabetológus kollégák, a diabetikus nővek, együttműködés van, csak igénybe kell venni, de úgy gondolom és úgy látom, hogy ezt szívesen veszik és odafigyelnek a várandósok, hál' Istennek erre a kérdésre. Akkor azt is megnyugtathatjuk az anyukákat, a kismamákat, mert általában mindenki tart mindenféle vizsgálattól, hogy igazándiból akkor ezt nem kell túldimenzionálni, ez egy egyszerű vizsgálat, és egy nagyon fontos eredmény. Hát egy egyszerű vizsgálat, egy vércukorvizsgálat, főleg az első alkalommal. A teljes vércukorvizsgálat, az azért nem nagyon örülnek a terhesség, mert ott 75 g szénhidrátot kell elfogyasztani, és az nagyon tömény. Ez az oldat, és sokszor rosszul vannak tőle, vannak technikák, mert előtte nem lehet 10 óráig keresztül fogyasztani semmit, tehát megvannak a feladatok, és utána 2 óra múlva kell megismételni, de ezt a tótrán, hogyha túl vannak, akkor az eredmény viszont megér. És akkor ezeket a praktikákat ott meg is osztják velük. Természetesen, hát ezt mindenki elmondja, még azt is elmondják, hogy az oldatot úgy fogyasszák el, hogy cukrot vagy citromat is azt használják hozzá, akkor könnyebb elfogyasztani. Tehát, de felkészülnek és elvégzik ezeket a vizsgálatokat, és az eredmény birtokában nyugodtan vannak utána, hogy hát rendben volt a vizsgálat, és ha szükséges, akkor pedig természetesen később kell, akkor megismételjük. Meg gondolom azt, hogyha mondjuk valakinek diétet kell tartania várandóság időszaka alatt, akkor utána kvázi ezt egyszerűbb neki tartani, meg van már valami mankó a kezében, szakember javaslata a várandóság után is, hogy akkor ez az állapot mi hamarabb helyreálljon. Természetesen. Tehát a terhesség alatt is, akik kialakul ez a gesztációs diabétesz, ez a dietetikusnak a javaslatára, majd a belgyógyász kollégának a javaslatára, egy nagyon szoros követés, gondozás alakul ki. Akik megtanítják őket a vércukornak a mérésére, meg hetente vannak kontrollvizsgálatok, mindig viszonylag rendelve, akik
akik csak diétában vannak egyensúlyban, meg majd naponta hányszor kell megmérni a vércukrot, kb. 4-szer, akiknek inzulinterápiája van, azok meg majd naponta 7-szer, 8-szor megkérnek a vércukrot, mikor kell reggel, mikor kell ebéd után, ebéd után, vagy étkezés után. És azt mondja, a dietetikus nővék, a belgyógyász kollégák ezt nagyon precízen figyelnek oda, vissza vannak rendelve, megfelelő kontrollvizsgálatokat elvégzik, ennek megfelelően van kialakítva a terápia is. És nagyon fontos, hogy a gyakori, megfelelő étkezés, nem mindegy, hogy hogyan étkezünk, nem lehet egyszerre nagyon sokat ételt fogyasztani, az megterheli a szervezetet, legalább 3-szor kell főétkezést alkalmazni, és közte 3-szor ilyen kisebb étkezést, tehát egy uzsonaszerű étkezést, ennek megfelelően kell a vércukrot ellenőrizni, tehát nagyon szoros kontroll alatt állnak, és ezt természetesen szívesen veszik a kismamák is, mert tudják, hogyha legkisebb rúgva fölborul a szénhidrát anyagcseréjük. Hát itt számokat én nem nagyon akarok mondani, de megvannak a megfelelő számértékek, hogyha azon egyensúlyban ezt így mondjuk, hogy euglikémiás vagy normaglikémiás, normacukor állapotban tudjuk tartani, és nem múlik lefele, se felfele ez a cukorérték, akkor biztos, hogy nem lesz probléma se a terhességgel, se az édesanyának, se a magzatnak. És ezek ilyen egyénre szabott terápiák, igen, hiszen mindannyian. Igen, teljesen egyénre szabott. Tehát egyénre és napra és órára szabott kezelésnek vannak alávetve. És hát utána természetesen nagyon fontos a szülésnek a levezetése. Ez lett volna a következő kérdésem, hogy ugye... Nőgyász, nekünk szülésznőgyászoknak az a feladata, hogy a terhesség alatt pedig nem csak a cukor egyensúlyt kell figyelembe figyelnünk, hanem hát vizsgáljuk az édesanyát és a magzatot is. Mint ahogy mondtam, szövődmények léphetnek fel a várandós kismamánál, például magas vérnyomás alakulhat ki, súlyos vannak úgynevezett toxikus állapot, ez a terhességi toxikózis, vagy preeklampszia, a legsúlyosabb formáig ugye is felboríthatja a rendszert, tehát oda kell figyelni, hogy ne alakuljon ki az édesanyánál, illetve hát a magzatnak a méhenbeli állapotát kell figyelni. Mint mondtam, figyelni kell, hogy megfelelően fejlődik-e, nem marad el vissza fejlődésbe, vagy később nem nő, ez rendszeresen ultrahangvizsgálatokat kell végezni a növekedésével kapcsolatban, és figyelnünk kell a lepénynek a működését, mert a lepény ebben az állapotban, a súlyosabb szövődménynél nem működik megfelelően, és ezért jönnek a szövődmények, és akkor a magzat vagy elhal, vagy elvetélés jött, vagy elhalhat, vagy retardáció alakulhat ki. Ezért úgynevezett ezeket szaknyelven NST-nek, CTG-nek, vagy flowmetriának, különböző ultrahangvizsgálatokkal és ilyen színműködés regisztrációval tudjuk követni, hogy egyensúly jól működik a lepény, mert amennyiben jól működik a lepény, akkor a magzatnál nem lehet probléma. Ez a szülészeknek a feladata, illetve majd a terhesség befejezése közeletével is el kell tudni dönteni, hogy meddig viselhetik a terhességet. Ezeknek a terhetában nem javasoljuk, hogy túlhagyják a terhességet a kismamák, hanem megfelelő időben esetleg be kell indítani a szülést. Azt is elmondhatom, hogy normális körülmények között spontán is születnek, tehát nem törvényszerűen császármetszésnek az elvégzése. Én köszönöm szépen, hogy a segítségünkre volt ebben, és azt gondolom, hogy azért meg is nyugtattuk a várandósokat, vagy a leendő anyukákat, hogy ha odafigyelnek, akkor gyakorlatilag a szövődményeket azért le lehet győzni. Igen, ez a kulcsmondat. Tehát úgy gondolom, ezt nem elég hangsúlyozni, hogy nem kell félni, nem szerencsés, ha valakinek a diabétesz kezd kialakulni. Nyilván ez oda kell figyelni, ezzel sokkal több gond van, mint akinek egy egészséges terhes, de amennyiben ezt megfelelően gondozásnak van kitéve, odafigyelünk úgy a orvosok, mint a kismama saját magára, akkor szövődménymentesen viselheti a terhességet, és a kismama is szövődményben születik, meg ugyan egészség lesz, mint a más terhesség esetén. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm szépen. Nézőinknek pedig megköszönöm a figyelmüket, fehérvári beszélgetésekkel természetesen holnap is jelentkezünk itt a Fehérvár Televízióban. Viszontlátásra!